Az első fontos alapfogalom, amit meg kell ismernünk, az maga a szimulációs modell tárgya, a rendszer. A rendszer mindig egy konkrét valós működési környezet vagy folyamat, ami egymással kölcsönhatásban lévő logikai elemekből épül fel. Ezek a logikai elemek a rendszerelemek, amelyek lehetnek valós, fizikai vagy absztrakt logikai entitások. Fizikai elem például egy gyártórendszer esetében egy gyártócella, vagy egy információt hordozó fizikai kanban-kártya, míg logikai elem lehet a selejtkezelés szabálya, vagy egy elektronikus kanban-jel. A rendszerelemek közötti időben változó interakciókat a rendszer viselkedésének nevezzük. A rendszer mellett fontos alapfogalom a modell. A modell egy valós rendszer vagy folyamat viselkedésének leegyszerűsített reprezentációja. Az egyszerűsítés során elhanyagoljuk a valós, bonyolult rendszer azon tulajdonságait, ami számunkra kevésbé fontosak. Ha a modellen kísérleteket futtatunk, azaz különböző bemenetek mellett megfigyeljük a modell viselkedését, vagyis kimeneteit, akkor szimulációról beszélhetünk. A diszkrét esemény szimuláció olyan szimulációs módszer, amely során a rendszer viselkedését, vagyis állapotainak változásait diszkrét események időbeli sorozataként modellezzük. A diszkrét esemény egy adott időpillanatban történik, hatására megváltozik a rendszer állapota. A diszkrét esemény szimuláció tehát az események hatására fókuszál, nem a rendszer állapotváltozóinak folyamatos időbeli változására. A szimuláció így eseményről eseményre, állapotváltozásról állapotváltozásra ugrálva halad előre az időben, szemben a folyamatos szimulációs technikákkal.